kérdezlek. Hová mész, te kis csibe, sa-la-la-la-la? Megyek a csibe, kisibe, sa-la-la-la-la. Mit csinálsz te úgy, sa-la-la-la-la? Azt, amit nagyok csak kicsibe, csip-csip. Így van, megérkeztünk az iskolába, és nyílik a tavaszi tábla. A feladatokat úgy igyekeztem összeállítani, hogy a feladat típusok, amik majd első osztály végére megtanulunk, az rajta legyen. Meg hát, hogy egy kis tavasz is, ugye hál' Istennek végre itt van. Hát a számokat inkább, majd az olvasáshoz meg az íráshoz. Tehát a számjegyek írását, azzal kezdjük, hogy számelemeket és betűelemeket tanulunk a különböző feladatlapokba. Ugye hullámvonal, meg hattyúnyakacska, és annak mindnek van valami neve, meg kutyaházikó, meg létra, meg ehhez hasonlatos, meg kisszék. Tehát becenevei vannak a dolgoknak. És miután minden betűelemet ismerünk, meg számelemet, akkor ugye megtanuljuk írni, hogy melyik az 1-es, a 2-es, a 3-as, a 4-es, stb. És hogy mellé számfogalom is tartozik, hogy az 1-es, az mi az az 1, hogy abból mennyi van, stb. Stb. És amikor már ezt is tudjuk, egy hónap körülbelül durván olyan 5-6 hét az előkészítőinek, és elkezdenek tornászni. A számokat is lehet sorba állítani. Milyen kétféle számsort különböztetünk meg, amit elsőskorunkban ismerünk, később már többféle is. Növekvő és csökkenő. Így van. Mit tudunk, hogy mitől növekvő, vagy mitől csökkenő? Növekvő, hogy a legkisebbtől legnagyobbig, a csökkenő, hogy a legnagyobbtól legkisebb. Nagyon ügyes vagy. Állítsuk már sorba ezeket a búbos madarakat. Kire hasonlítanak? A tépcímekére, így van. No, akkor milyen számot kapjon az első? Ati? Hát az 1-es. Ki a következő? Mondhatod kórusba is, hogy haladjunk. 4-es, 5-ös, 6-os, 7-es, 8-as, 9-es, 10-es. Úgy van. Ők nagyon fegyelmezett kismadárkák voltak. Lenne egy kérdésem, ami most jutott eszembe, hogy szerintetek az erdei iskolában melyik madár lehetne a tanítóbácsi? Hallotta már valaki? Van egy jelző arra a madárra, hogy az olyan. Annyit segítek? Szaj. Na. Bagoly. Az bizony. És milyennek szokták mondani a bagyot? Hogy? Füles bagoly. Részben, de ő a bölcsbagoly. Úgy van. Visszamegyek. Itt laknak 3-asig. 2 és a 4. Úgy van. Ott laknak 4-esig. Laura? Előtte 3-as, utána 5-ös. Úgy van. Ide 5-ösig. Hoppá. Előtte 4-esig, utána 6-os. Igen. Itt laknak 6-osig. Barbara? 5-ös, Igen. 7-es. Nagyon jó. Itt laknak 7-esig. Mati? 6-osig és 8-as. Nagyon jó. Itt laknak 8-asig. Innen is. Szilvi? 7 és a 9. Így van. Itt laknak 9-esig. És akkor? 8 és a 10. Igen. Itt meg 10-esig laknak középen. És akkor várt és